Azok az emberek, akik velünk folyótisztító akciókon részt vettek, azoknak egy része már a fronton van, de olyan is van, aki már nem él. Nyilvánvalóan minden nap érezzük a hiányukat, minden nap, meg hát gondolunk rájuk. Itt vagyunk a Tisza forrásánál, Kárpátalján. Azért indultunk el, hogy nyomába eredjünk, hogyan lesz ez a tiszta víz annyira szemetes, mire Magyarországra ér. Franc Bélával jöttünk el ide, akivel Körösmezőn találkoztunk. Ő 10 éve dolgozik a Tisza megtisztításán és a hulladékok begyűjtésén és kezelésén a környéken. Magyar zászlót az le is volt tépve a magyar zászló. Lehet tudni, hogy ki tépte le és miért? Hát szerintem olyan nacionalistok. Azért, hogy Orbán kicsit nem jó szemmel néz az Ukrajnára, szerintem azért. Ez mikor volt, egy éve? Egy éve, aztán javítottunk, de azóta már áll, már megnyugodtak biztos. Most már minden jó. Most már minden jó, ja. Hát nekünk is úgy tanítottak az iskolába, még 90-es években, hogy ugye a szemetet le kell tenni a folyó partján. De a folyóból szedett ki a szemetet? Gyűjtünk olyan telephelyek, ahol az emberek elvisznek, szétválogatva már. Hát nagyjából szétválogatva, ugye műanyag van, vas is van benne a zsákban, hát még újra kell mindent szétválogatni, és szedek össze, hogy ne kerüljön a folyóból, hogy ne kelljen a folyóból kiszedni. Ja, de csinálnak a folyóakciókat is, hogy takarítják a folyón is. Tehát ők csak azért viszik be, mert ez fontosnak nincs hova. Nincs hova. Ja. Vagy elégetni, vagy bedobni a Tisza partjára, vagy pedig haza. És itt mondjuk, ahol ezen a környéken, a településeken egyáltalán nincsen hulladék, a szemétgyűjtés? Van kommunális cég, még nálunk állami, igen. Olyan 25%-ot csak összeszed. Nincs egy szemét, egy kukáskocsi nincs, olyan oázol szednek, olyan, mint el, csak plotós. Ahol szednek össze, hát mennyit lehet a dolgok veletem. Egy pár utcát elmennek, egy pár házat, aztán kész. Meg nincs helyiség hova összerakni, azt a szemetet. És azért, amit összeszednek, akkor azt hova viszik el? Azért valamennyit összeszednek. Igen, Ivano-Frankózból, szomszéd megyéből. Igen. Ott van személytelep, és jön amint a kukaskocsi, befizetnek ezek, amit összeszednek itt, amit neki befizetnek. Hát nulláról jönnek ki körülbelül. De van megoldás, csak nem akarod dolgozni senki. Vannak megoldások. Ez messze van? 100 kilométer. És máshol, Ukrajnában jobban működik? Jobban. Van itt Kárpátalján nem túl milyen. Itt Kárpátalján nagyon nehéz a helyzet. Ott arra már a másik megyékben már itt van kb. 20 km és megyének a vége. Kezdődik a másik megye. Ott már nincs 10 folyóból a szemét. Jaj. Jobban nézzük, kóstoljátok meg.
egészségünkre. Egészség. De ennyit nem viszom meg, ez a fele a tiéd. Miért kezdett el zavarni a szemét a folyóba, vagy így a környéken? Ez honnan jön nálad? Ugye éltem külföldön, és itt a fiam élt, az első feleségemtől. És volt körülbelül 10 éves, még nem 8. És én eljöttem ide szabadságra, és hazajöttem, és elmentem gyerekre füledni ott, ahol... Tiszára? Igen, ahol én nőttem föl, ahol már ugye Tisza parton egyből volt a lakásunk, és ott füledtek mindenki. És elmentem gyerekre oda füledni, és rámtam oda egy nylon zacsó. És úgy úsztam, csak úgy nézem, mondom, hogy mi ez, medúzák meg már vannak itt a folyóban. És tényleg egy nylon zacsó, úgy az arcomra beleízott. És körülnéztem, úgy mondom, mennyi szemét van. Valahogy nem vettem észre valahogy úgy. Valahogy olyan pillantás volt, hogy. És akkor úgy néztem, hogy kell valamit ezzel kezdeni már. És hogy visszamentem Magyarországra, és kezdtem kutatni, hogy mi a megoldás. És ugye táj, meg minden, és rájöttem, hogy csak szelektál. Össze kell szelektálni. Ja. Ez Magyarországról van, nézd. Gyerek voltál, akkor nem volt ennyi szemét a Tiszában? Nem, mert akkor ugye nálunk kiskolában nem is tanítottak, hogy mit kell csinálni a szeméttel, mert volt csak papír, volt vas, meg volt üveg, kész. Üveget nagyon drágán vásároltak vissza, vasot is, papírt meg égettek el. Vissza lehetett vinni, nem? Igen, de is nagyon drágán, nem mint vast. Elmészek, először hány éves, olyan 90-es években, olyan 10 éves voltam. Elkezdtek jönni műanyag flokonok, PET palackok, külföldről voltak, ugye Szabadságon valaki, vagy igen. Hát annyira vigyáztok azt, ugye hoztok vízet, tejet, hogy úgy, hogy kapott el, annyira hartak, hogy szétment. Igen. Most meg tele van. Aha. Sok van, kész. Ez nylon zacskót is úgy volt, hogy mikor hoztok, pláne 90-es években, hát vásároltak nagyon drága, és mostak. És téged valami környezetvédelmi egyesület nem támogat, vagy ilyesmi? Semmi? Semmi. Pedig... Jó lenne. Pedig, hát meg is érdemelnéd. Hát, talán. Lehet, hogy jó is, hogy nem. Mert akkor nagyon, hogy mondjam, nagyon könnyű lenne. Hát a PET-kupa, az segít nekem sokat. A PET-kupa. Meg igen, az autóra is segítettek, igen. Ugye? Igen. Hogy úgy, hogy tudok jól érezni magamat, hiányzik olyan havonta 200-300 euró. Ez lenne jó valami támogatás, hogy legalább maradjak meg. Mert előbb-utóbb szerintem, ha úgy még egy évet kibírok, de többet már. Csinálok, van még egy srác, azt keleten dolgozunk, azt mit elküldünk, azt megfelezünk is. Mert egyedül nehéz fölpakolni, kipakolni. Persze, egyedül minden meg nem motivál, hogy fölhívja, na mi megyünk, na menjünk. Aha. Az első 2 év háborúnak nehéz volt. Már az első év azt se tudtuk, mit csináljak tovább. Igen. A második év meg már láttunk, hogy nehéz helyzetben vagyunk, meg leszünk. Követjük lefelé a folyó útját. Itt vagyunk néhány kilométerre a Tisza forrásától. Itt még gyönyörű tiszta a víz. Hát itt megy a szelektál is. Ugye itt szelektálunk. Itt kint az udvaron? Itt kint az udvaron, igen. Aha. Na mondom, benn nincs hely is, nincs hol. Aha. Szóval itt üveget, sörös üvegeket mind külön. Ott PET palack. Meg valahol volt, ja, meg itt van a vas.
ez a sok számít, ha nem gyűjtnék össze, hát biztos elvinne a víz. Ahogy szoktak itt nálunk mondani, hogy elviszi a víz. És ez már 10 év alatt mennyi? Hát rengeteg. Rengeteg, ja. Ez 2 hónap alatt ennyi. Ilyen rakományért körülbelül mennyit fizetnek ott az átvevő helyen? Hát körülbelül tisztán jön ki olyan 200-300 euró jön ki tisztán. És azért van az, hogy az emberek áradáskor viszik ki a szemetet a vízpartra, hogy elvigye a víz Igen. rögtön? Azért visznek az áradáskor, mert ugye most, ha mindjárt elmegyünk a folyóra, hát ekkora, mondjuk 50 centi. És mikor nem viszi, nincs annyi áraja, hogy vigyen el. És mikor áradik, hát emelkedik egy-másfél méterre még, akkor elviszi. És este bármikor csak dobálnak be. Addig gyűjtik? Addig gyűjtik. És ugye nálunk még egy probléma van, hogy gyerekeknek nincs hol fürödni. Hát nincs valami tó, az nincs. Meg nincs valami úszoda. Hogy egy öröm gyereknek ez a folyó, ahol lehetnek tölteni nyáron, meg télen is az időt. És szoktak benne fürdeni? Persze, mindig. Azért a mi gyerekünk nem is tudnak úszni, többség, mert nincs hol megtanulni, hogy úszni. Körösmező után a következő állomásunk Rahó, Rahív. Ez a körzet központja, egy nagyobb város. Azért jöttünk ide, hogy megnézzük a hulladéklerakót, ami itt a Tisza partján működik, és találkozunk az alpolgármesterrel is. В нашому місті ми збираємо наше підприємство «Мусор», воно вивозить на відповідний полігон. Так, він знаходиться біля річки Тиса, але він має відповідні встановлені дамби, що унеможливлює потрапляння цих відходів до річки. Це і розробляється, це установка, щоб ліквідувати це сміттєзвалище, зменшити на нього навантаження і забрати те сміття, яке є. Hátam mögött a rahói hulladéklerakó látható, közvetlenül a Tisza partján. Ez azért probléma, mert nagyobb áradások esetén annyira megemelkedik a vízszint, hogy elmossa a műanyag hulladékot a lerakóról, és viszi tovább a víz Magyarország irányába. Tervezik, hogy bezárják ezt a hulladéklerakót, van rá bírósági végzés is, ugyanakkor a törvények megengedik, hogy amíg nincs megfelelő alternatívája, addig tovább működtessék ezt. Суду, але наше законодавство дозволяє його використовувати, поки ми не знайдемо іншу територію. Тому наша комісія шукає територію. Районна рада, районна адміністрація вишуковує на території району можливість розміщення, і обласна військова адміністрація готова нам дати кошти для облаштування сміттєсортувальної станції в районі. Зараз розглядаються варіанти. Ми обмежені трошки в земельних ресурсах, наша область і район в тому числі. Ми не маємо де розмістити сміттєсортувальну станцію. Для нашої громади, щоб розмістити сміттєсортувальну станцію, потрібно не менше 3 гектарів. Ми не маємо такої території, а далі я доведу. Велику частину нашої громади займає Карпатський біосферний заповідник, які передбачають розміщення полігона із
сортування, переробки, сміття дуже великі. І ми, якщо б і винайшли такий участок землі у нас, ми не можемо із-за обмежень, які встановлені законодавством України, екологічним і іншим, щоб це можна було розмістити. Там є обмеження дуже сурові до природоохоронної зони. Рівень мусору зменшився по тій простій причині, що за час війни від 22-го року повномасштабної велика кількість людей виїхала. Є багатоквартирні будинки, де мешканців є менше 50%. Minden van, műanyag palackok, veszélyes hulladékok, ilyen sprék, plüskutyús, egy baromi klassz SX-cipő, babakocsi, ágybetét, tudom, minden. Gyógyszer. Cipők. Au. Az alpolgármester azt mondta, hogy emeltek egy falat a hulladéklerakón, hogy ne tudja bemosni a víz áradáskor a szemetet. Valószínűleg erre gondolt, amin itt most állunk, erre a földsáncra. Valójában ez egy ilyen építési törmelékekből összehordott, viszonylag alacsony kis domb vagy emelvény, tele van azbeszt lemezzel és építési sittel, és hát nem igazán úgy néz ki, mint ami meg tudná akadályozni egy nagyobb áradás esetén, hogy innen lemossa a szemetet a Tiszába. Тим самим ми самі утилізуємо, вивозимо, і в нас на території громади немає несанкціонованих сміттєзвалищ або місць, де люди викидають тверді побутові відходи. Itt vagyunk Beregszász mellett Makkos Jánosiban. Ez az elkészült, vagy nagyjából elkészült hulladékkezelő létesítmény, még nem adták át, és nem helyezték üzembe. Ahova most belépünk, ez lesz a hulladék válogató. Jelenleg csak egy őr, és rengeteg kutya van a telepen. Beregszász ugye nem a Tisza partján fekszik, mégis azért van a témánk és a Tisza szempontjából jelentősége a beregszászi hulladéklerakónak, mert a járás számos települése viszont a Tisza partján fekszik, és ezeknek a településeknek a hulladékát is az új, kialakítás alatt lévő jánosi hulladékkezelőbe fogják szállítani, és így ezt a szemetet, ezeknek a településeknek a szemetét is megfelelő Európai Uniós színvonalon fogják kezelni. Ez a jánosi feldolgozó, ez tulajdonképpen 200 000 főnek a hulladék logisztikájába kell, hogy megoldást tudjon adni. Project Management a Tiszánál van. A Tisza EGTC vette figyelembe azokat a lehetőségeket, amik rendelkezésre álltak. Amit az EU-s pályázatból le lehetett hívni, az az ő meglátásuk szerint nem volt elég ehhez, ezért fordultak a magyar kormányhoz és kértek még támogatást ahhoz, hogy ki tudják pótolni ezt a tételt, hogy
véglegesen ezt az építkezést le lehessen zárni. Ennek ukrán lába nem volt. Érdekes módon az ukrán felet is, Kárpátalját is frusztrálja, hogy annyi szilárd hulladék érkezik a Tiszán, úgyhogy ők velük együtt meg tudtunk ebben a projektben állapodni, elnyertük a támogatást, elkezdtük a megvalósítást, megvalósult a beruházás, és hát izgalommal várjuk, hogy mikor lehet ezt használatba venni. Az első számú feladatunk az, hogy a hatályos ukrán törvényeknek meg tudjunk felelni, és az a történet, ami 13 évvel ezelőtt kezdődött, azóta több törvény is megváltozott, és ezeknek a törvényi változásoknak a figyelembevételével kell eljutnunk addig, hogy át tudja adni a kivitelező számunkra a kézgyárat. Ennek az első megvalósult eleme az a bizonyos válogató, amit láttak. Most aki a hulladékos szakmában egy kicsit is járatos, az tudja, hogy ez a fejéről a talpára kellene állítani. Először lerakót építünk, és utána válogatót. Most valamilyen okból kifolyólag arra volt pályázati kiírás, megépült ez a válogató, amire én is átcsodálkoztam pár éve, talán már 5 éve. Viszont van ott egy kivett terület, amely rendelkezik a szükséges engedélyekkel, hogy ott lehet hulladéklerakót építeni egy olyan területen, ami mocsaras, alapvetően nem alkalmas, hát mondjuk hulladéklerakásra. Beregszász egészen olyan, de ez itt van megfelelő engedélyek birtokában volt a terület, és hát egy szilárd hulladéklerakót, hogyha megszigetelünk, európai szabályokkal megfelelően ellátjuk szigeteléssel, akkor akár itt is lehet lerakót létesíteni. Tehát megvoltak a projektnek az előfeltételei. Megpályáztuk ezt a ENI program keretében, megnyertük és megvalósítottuk a beruházást. Azt is vállaltuk, illetve a kiírás része volt, hogy használatba vételi engedéllyel is rendelkezik a projekt. Ez még nem sikerült, immár idestől fél egy éve ezt a használatba vételi engedélyt megszerezni. Mai napra az átadás folyamata nem fejeződött be. A kivitelező részéről mi várjuk azt, hogy az elszámolás az bekerül a Beregszászi önkormányzathoz. Több intézetlen ügyünk van, az odavezető út még nem épült meg, de mi kaptunk ígéretet a megyei tanács és a megyei állami közigazgatás, ugye a hadügyi közigazgatás részéről, hogy ennek az útnak az építésében szerepet tudnak majd vállalni, és mi mire üzembe helyezzük, addigra ez az út is üzemképessé tud majd válni. Ha oda is jutnak, ez a Kátyos út szerintem egy reális terhelés alá, ha kerül, akkor tulajdonképpen fél év alatt molekuláira hullik majd szét. Az önkormányzatnak forrása sajnos nincs ennek az útnak a felújítására, nyilván kaphatnánk engedélyt ennek a felújításnak a befejezésére, de ez több mint 1 millió euróba kerülne, és ilyen forrásunk nekünk rendelkezésre most nem áll. Nebeztek ember! Ezek? Nem, rácsunk bocsánat. ...2013-ban, tehát körülbelül 13 éve kezdték el a projektet, akkor épült fel a hulladékválogató üzem, azonban azóta is állnak a gépek, mert nem adták át a létesítményt, és a projekt második ütemében tavaly épült fel a többi épület, illetve építmény ezen a területen, azonban azokat sem adták még át, és nem helyezték üzembe. A bal oldalon és a rajzon ezen látható rész az, ami eddig elkészült, és részben azért kell most módosítani a terveken, ahogy a polgármester úr is elmondta, hogy ideiglenesen működhessen a létesítmény ilyen csökkentett üzemmódban is, tehát hogy csak egy lerakó épült még meg. Másrészt pedig azért kell módosítani a terveken, mert időközben a törvényi változások következtében már mások az előírások, mint 2013-ban, amikor az építkezést elkezdték.
Tavaly épült ez az első hulladéklerakó, amit ott láttunk a térképen. Miért nem lehet ezt a elkészült beruházást, úgyhogy a régi Beregszászi lerakó az már régen megtelt, ezt miért nem tudják átvenni? Félelemből, egymásra várásból. Az egyik fél azt mondja, mármint a kormányzóság, vagy most a katolikus adminisztráció, hogy ezt át lehetne venni, a beregszászi polgármester pedig azt mondja, hogy nem lehet átvenni. És én megértem az ő szempontjait, valószínűleg nem meri átvenni, mert akkor a nyakába hullana az összes következménye, vagy esetleges következménye ennek a ügynek. Ilyen minőségű lerakó biztos, hogy nincs, Kárpátalján biztosan nincs, ennél jobb. Lehet, hogy Ukrajnában is kevés ilyen lerakó van. Én leszek az egyik legboldogabb, hogyha ez végre elindul, mert tulajdonképpen egy lépés választ el minket attól, hogy a Beregszász tőszomszédságában most működő hulladéklerakót be tudjuk akkor végre zárni. Érthetetlen az egész. Próbálom időnként megérteni, és aztán mindenféle jogászok, egyik azt mondja, másik azt mondja. Mai fejemben nem biztos, hogy belevágnék egy ilyen beruházásba, szintén szólva, csak annyira szépnek tűnt a projekt. Egy hulladéklerakó, amelyikkel remélhetőleg kevesebb hulladék érkezik a Tiszába, és hát Beregszász hulladék elhelyezési gondja is könnyebbül vagy megvalósul a következő 10 évre. What I know about garbage sorting system in Ukraine, that it's different from city to city, and it very much depends on city whole will. It's working. In Lviv, it's working. It changed like 10 years ago or even more. You can see trash bins in different colors. So, for example, I can sort glass, plastic, organic, and also there are a lot of special bins for clothes. Egy óriási domb, szemétdomb alakult ki az utóbbi 60 év alatt Beregszász mellett, és a szomszédos falvaknak sem volt megoldva a hulladék logisztikája, ezért ezt a szemetet egy helyre akkumuláltuk, ami szerintem kisebb baj, mintha a falvaknak a mezeire, az erdőszélére szállították volna ezt a szemetet. Jövő év tavaszára lehet, hogy üzembe tud kerülni. Ez a régi, vagyis hát a jelenlegi beregszászi hulladéklerakó tulajdonképpen mindenféle technológia nélkül jött létre ez a hulladéklerakó, csak úgy le van öntve lényegében a pusztaságba a szemét. Ezt szeretnék bezárni és rekultiválni, ezért építették a jánosi hulladékkezelőt. A jánosi hulladékkezelőnek az lenne az egyik lényege, hogy a jelenlegi összevont beregszászi járás összes szemetét oda tudnák vinni, és sokkal korszerűbb módon tudnák kezelni. Itt vagyunk Jándon, Vásárosnamény mellett, a Felső-Tiszavidéki Vízügyi Igazgatóság telepén. Azon az úszókotró járművön, amivel a vízügy kiszedi a szemetet, az érkező hulladékot a Tiszából, ugyanis a Felső-Tiszavidéki Vízügyi Igazgatóság rengeteget dolgozik azon, hogy megtisztítsák a folyót az érkező hulladéktól. Szerettük volna, hogyha ők mondanák el ezt nekünk egy interjúban, de sajnos többször a nekifutása sem sikerült engedélyt kapnunk a videó elkészítésére. Úgyhogy most én fogom elmondani azt, amit a vízügy tesz a hulladékmentesítés érdekében. 2019-ben üzembe állt a felújított
géppark, aminek a segítségével ki tudják terelni a Tiszából a hulladékot a partra, ott kiszedik, és egy depóniára elszállítva szétválogatják, tömörítik, és utána gondoskodnak a hulladék megfelelő kezeléséről. Másrészt szintén 2019-ben hozták létre azt a hulladék előrejelző rendszert, ami 6 kamerából áll a Tisza különböző pontjain, kárpátaljai és magyar Tisza szakaszokon is. Ennek segítségével, illetve egy szoftver segítségével előre tudják jelezni azt, amikor nagyobb mennyiségű műanyag hulladék várható Magyarországra. Ilyenkor a vízügy készültségbe helyezkedik, és kivonulnak, hogy összegyűjtsék a szemetet. A 2019-2022-es időszakban körülbelül 10 alkalommal vonult fel ez a géplánc, viszont idén még csak egyszer volt akkora árhullám, ami annyi szemetet hozott, hogy már ki kellett vonulnia a vízügynek hulladékot gyűjteni. Évente körülbelül 120-150 köbméternyi nem természetes eredetű hulladékot gyűjtenek be a folyóról. Ez azt jelenti, hogy ez a szemétnek vagy az uszadéknak az a része, ami mondjuk nem fa, hanem háztartási hulladék. Tiszaszalka mellett vagyunk, a Felső Tiszavidéki Vízügyi Igazgatóságnak a Szipa telepén, és itt zajlik a hátam mögött a legutóbbi folyószennyezésnek a válogatása, amit a vízügy uszályokkal és markolókkal kiszedett a Tiszából, azt a PET kupának az önkéntesei még alaposabban és részletesebben átválogatják, hogy külön válogatásra kerüljön a műanyag, fém, az üveg, veszélyes hulladék és a kommunális hulladék, ami lerakóra kerül. Így körülbelül a mögöttem lévő big bagekből válogató asztalról a hulladéknak a fele az visszakerülhet a körforgásba. Ugye a vízügy szokta nekünk mondani, és ők ott állnak az uszály elejében, amikor megjön a hulladéknak a nagy mennyisége, hogy körülbelül az utóbbi években ez így kiegyenlítődött, és fele-fele. Fele román, fele ukrán, és azt mondják, hogy mint egy picit kevesebb jönne most már Ukrajnából. Igen, itt még ugye kevés a magyar, de mondjuk ha Tiszatavi PET kupára jöttök, akkor ott már jóval több pecacuc és magyar feliratú palack is látszódik. 2004, 2005, 2006-ban jöttek az első nagyobb hulladékszigetek, és 2013-ban indult el a PET kupa már szervezetten, és kezdte meg a takarításokat. De hát előtte már a vízügy ugye kísérletezett az uszályokkal, és hatalmas mennyiségeket fogtak meg már akkor, csak nyilván nem volt ennyire rivaldafényben. A magyar államnak évente körülbelül olyan $500 000 eurós költséget biztosan jelent az ilyen típusú folyószennyezés, akkor ne beszéljünk az egyéb típusú folyószennyezésekről, maradjunk a hulladéknál, az kb. $500 000 euró. Itt a Felső Tiszavidéki Vízügyi Igazgatóság védekezik, de ha elmegyünk az ország közepére a Kiskörei vízerőműhöz, ott ugye a Kötivizig, Közép-Tiszai Vízügyi Igazgatóság, ott óriási mennyiségek, több száz, több ezer négyzetméter hulladék gyűlhet össze a vízerőmű turbinái előtt, úgyhogy az ottani takarítás az pedig még ugye az energiatermelést is segíti, úgyhogy az is komoly költségeket jelent. Az ukrajnai háborúnak éreztétek bármilyen hatását így az elmúlt években erre a helyzetre? Hát nagyon sok hatása van. Egyrészt a keletről Kárpátaljára áttelepülő ukrán népesség, az okozott egy népességugrást, még az ottani eltelepülő emberek ellenére is. Egy ilyen, az ottani barátaink azt mondják, hogy olyan 10-15%, ami népességnövekedés jött. Ezzel nőtt a hulladék. Ott ugye eleve ti is láttátok, hogy egy recsegő infrastruktúrával állunk szembe, tehát mind az utak, mind a közel 200 településen nincs is hulladékgyűjtés, nagyon sok helyütt hiányzik a szennyvízkezelés, tehát nyilván ez megnövelte egyébként a természeti erőforrások terhelését is,
És nyilván akkor van egy emberi oldala, hogy akikkel mi rendszeresen dolgozunk, és barátaink lettek, és mi rendszeresen jártunk évente 2-3-szor hozzájuk, ezek az alkalmak megritkultak, kevesebbet látjuk őket, és látjuk, hogy nagyon befelé fordulnak, nehezen kommunikálnak, sokszor nem is tudnak eljönni hozzánk Magyarországra, meghívjuk őket. Ott mind a pénz, mind a humán erőforrás nagyon megcsappant, hogy a védekezést már mondjuk ott megkezdjük a kis folyókon. A háború előtt azt mondtuk, hogy körülbelül 10 év alatt meg tudjuk oldani ezt a problémát. Most még mindig azt mondjuk, hogy 10 év, hogyha most befejeződik a konfliktus. Úgyhogy semmi jó hatása nem volt az elmúlt években történteknek, és hát azért nagyon féltjük a barátainkat. A Tisza mikroműanyag szennyezéséről mi mondható el, mik a tapasztalataitok, ti, hogy mennyi ideje foglalkoztok ezzel a témával? Mi kezdtünk Magyarországon ezzel elsőként foglalkozni, és már ennek a kutatási pályának, szolgáltatási pályának az elején is együttműködtünk a PET Kupa csapatával, így az első tiszai mintavétel is az egyik PET Kupa alkalmával történt a Felső Tiszán. A mikroműanyagoknak alapvetően az 5 mm-nél kisebb környezetben előforduló műanyag részecskéket nevezzük. Ez egy nagyon tág anyagcsoport, hiszen itt többféle műanyagtípusról beszélünk, többféle alakú részecskéről, elég nehéz ezeknek a vizsgálata, ezért nagyon nehéz megmondani azt is, hogy milyen kockázattal bírnak ezek az élővilágra, de az elmúlt 5-10 évben nagyon fellendült a mikroműanyagok kutatási területe, és bizony többször kimutatták, hogy különböző vízi élőlényekben ezek felhalmozódhatnak, és különböző akár gyulladásos folyamatokat okozhatnak a mikroműanyagok fogyasztása által. Nem tudjuk még a pontos hatásukat a humán egészségre, tehát a humán kockázat még nem ismert közvetlenül. Annak ellenére, hogy ezt nem tudjuk, több esetben megjelentek olyan publikációk, ahol kimutatták azt, hogy az emberi szervezetben is előfordulnak mikroműanyagok. Szóval, hogy nagyságrendileg egy köbméter felszíni vízben pár 10 mikroműanyag részecske található. Ezek változó anyag összetételűek, de a legjelentősebb a polietilén és a polipropilén, de ezen annyira nagyon ne lepődjünk meg, hiszen ezek a legnagyobb mennyiségben gyártott és felhasznált műanyagok világszerte. Azt lehet mondani, hogy hallunk ivóvizekről, ivóvizek mikroműanyag tartalmáról, ott pár részecske, vagy maximum pár 10 részecske, tehát ez a 10-es nagyságrend alja, felszíni vizekben az a 10-es 100-as nagyságrend közötti, szennyvizekben pedig a 100-as nagyságrend fölötti. Tehát itt inkább nagyságrendekről beszélünk, mint inkább exakt számokról. Évről évre megrendezik a PET Kupát, a Tiszán, a Bodrogon és a Tiszatavon is van már versenyük. Ez egy civil kezdeményezés, aminek a keretében önkéntesek és versenyzők gyűjtik a szemetet a Tiszán. Most a Tiszaladányi kiszállóponton vagyunk, itt rakják ki a hajókról az összegyűjtött hulladékot. Ennek a legnagyobb része PET palack, de előkerült 2 tévé, egy vashordó, meg egy hűtőszekrény részek is a vízből. Ezeket partra rakják, és utána elszállítják, és ezt követően megfelelően gondoskodnak majd a megfelelő kezelésükről. Sziasztok! Hello! We are thinking, és what are you thinking about? Hol vannak, meg mi a távjuk, meg Kenu vagy? Jelentkezem ismétel? Jelentkezzék be, átlátunk egy másik folyóba, és megyünk akkor fel, hogyan jelezzük a 539-be, és összeszedünk mindent, hozzuk le hozzád. Andis, írd meg, hogy úton a segítség, jó? Írd meg. Annyi, hogy lehet, hogy az egyik lányt átraknám, mert ez egy sokkal kisebb hajó. Vége. Oh
Az első olyan szakasz, ahol már vegyesen van az ukrán, a román, a szlovák meg a magyar szennyezés, mert ugye már a Bodrogot is megkapjuk. És következésképpen nagyon szennyezett mind a két oldali ártér, és több helyen itt be is lassul a folyó, mert a szabályozás az itt megkímélt 3 nagyobb kanyart. És hogy a folyó visszaforog, ott kirak rengeteg hulladékot, úgyhogy gyakorlatilag bármelyik részen kiszáll az ember, akkor ilyen nagyon súlyosan szennyezett területeket talál. Most 6 országból 250-en vagyunk itt, és ebből 50 gyerek, és több kutya is van, és hát a szedés az nagyon intenzív, tehát a tegnapi nap is megközelítette egyetlen egy nap alatt a 2 tonnát. Ez egyébként egy eléggé szomorú szám, én már nagyon várom azt a PET kupát, amikor végre már csak pár száz kilót szedünk, vagy még annyit se. Egyelőre még ilyen brutális számokkal sokkoljuk magunkat is, meg a sajtót is. Teljesen átalakulóban van az ártérnek emiatt az élővilága, és hát ezt próbáljuk megelőzni, vagy ezen próbálunk segíteni ezekkel a takarító akciókkal. Jó, vitorlázunk, megfogod a másikat alul, és 2-szer olyan gyorsan megyünk. Fogd meg, Boldi! És már fele akkor a motorerőkkel. Köszi! Szóval, hogy ezek a nyári akciókat úgy kell felfogni, mint egy ilyen, nem tudom, közösségépítő akció, vagy egy ilyen nagy kaland, vagy olyan, ami összehoz olyan embereket, akik amúgy nem találkoznak, vagy nem beszélgetnének. De maga a probléma olyan nagy mértékű, tehát olyan sok a műanyag, hogy itt tényleg arra lenne szükség, hogy mindenki beálljon ebbe, és egész évben menjen a profi takarítás is. Folyamkilométerenként minimum átlagosan 1,5-2 tonnával lehet számolni lerakódott hulladékban per oldal. Ugye persze az lenne a fő hajterő, hogy a gyerekeknek már műanyagmentes folyót adjunk, de amióta az oroszok elszabadultak, azóta az egész régióban lehet érezni, hogy az ökokérdések, a zöld problémák értelemszerűen háttérbe szorulnak. Tehát, hát amikor fegyverek szólnak, akkor nem a szelektív kukát keresi az ember. Úgyhogy hát ezt szenvedjük mi is. Érzitek, hogy a negatív hatás? Hát persze, hát nekünk Kárpátalján vagy 8 vállalkozóval volt olyan együttműködésünk, nekünk több járművünk, présgépünk, darálónk, teherautónk van Ukrajnában, mint Magyarországon. Mert 10 annyi költséggel el lehet érni ezt a hatást, mint itt a takarítással. Az a baj, hogy a fiúk nem tudnak dolgozni, mert a háborús gazdaságban a műanyag ára lement, és a férfiak meg nem elérhetőek. És ez a 2 tényező miatt ugye sokkal több hulladék kerül a folyóba megint. Igen, voltatok a Bélánál, meséltem, most beszéltünk vele, igen. Tényleg? Hát gyakran beszélünk, hát ő nekünk a egyik első külföldi folyómentőnk, tehát az első olyan ember, akit sikerült úgymond ebbe a közösségbe belevonni, és nem is annyira a mi érdemünk, mint az övé, hogy ő aktívan jött utánunk és kereste a kapcsolódást, és azóta szerencsére nagyon sok ilyen folyómentőnk van a Tisza-medencében. Azok az emberek, akik velünk folyótisztító akciókon részt vettek, azoknak egy része már a fronton van, de olyan is van, aki már nem él. Tehát például a Borzsa takarításnál segített nekünk egy 3 gyerekes apuka, akik házi lekvárt készítettek és kézműves termékeket, meg ételeket, 31 néhány éves volt. Nyilvánvalóan minden nap érezzük a hiányukat, minden nap, meg hát gondolunk rájuk. Azt mondtad, hogy ilyen 5-600-700 zsákot gyűjtötök egy nap?
Ezen a szakaszon van az a rekord, amit évek óta tart a PET kupa, egy nap alatti szedés több mint 5,5 tonna egy nap alatt. Ez nagyon-nagyon nagy mennyiség. Tegnap 430 zsákot szedtünk, 1,7 tonnát szedtünk, na most az ugye több mint 3-szor annyi, tehát az bőven 1000 zsák fölött van. Hoppá! Ez fogyott, vagy pedig ez is kijött a Tiszából? Egyiket összenyomták, a cserébe találtam egyet, ami nem volt összenyomva. Aha. Okay. A PET kupa Tiszaladányi kiszállópontján a mi útunk is véget ér. Filmünkben azt mutattuk be, hogyan igyekeznek különböző szereplők leküzdeni a Tisza szennyezését. Láttuk, hogy Ukrajnában is van igyekezet a probléma kezelésére, a háború ellenére önkormányzatok, magánemberek és a hatóságok is tesznek lépéseket azért, hogy kezeljék a hulladékhelyzetet, illetve Magyarországon a magyar kormány komoly forrásokkal száll be a probléma megoldásába, a vízügyi igazgatóságok és a civil szervezetek és magánemberek is sokat tesznek azért, hogy megtisztuljon a folyó. A vállalatok részéről kevesebb erőfeszítést tapasztaltunk. Ugye a kihalászott szemétnek egy jelentős része PET palack, ezért üdítő gyártó vállalatokat kerestünk meg, többek között a Pepsit és a Coca-Colát. Azt szerettük volna megtudni, hogy ők milyen szerepet vállalnak ennek a helyzetnek a megoldásában. Nem kaptunk tőlük választ. A külföldi helyszíni riportok elkészítése költséges. Ha szeretnél több ilyen tényfeltáró anyagot látni, támogasd az Átlátszót.